A következő csoport és a színjátszás kategóriában indul. A Hódmezővásárhelyi Kollégium csoportja tagjai Hajagostót Attila, Horváth Alexandra, Móka Béla, Szokka Izabella, Kandari Attila, Marka Csilla, Marka Erik, Marka Veronika és Derék Kristóf. Hajagostót Attila hihetetlenül ügyesek jellemépítő kollégiuma, Színház a Színházban című produkciókat láthatjuk tőlük. Olvastad az új darabot, amit kiraktunk? Igen, sajnos. Nem lett valami hú de jó. Borzalmas. Én is azt mondom. Nem tudom ki írhatta, de nem is találom. Szabályosan. Pedig már 60 átszakottam, de sehol semmi. Hol? Tényleg. Hajagostót Attila. Ő megkiadta. Nem tudom. Nem lett valami nagy hírdeve, hogyha csak kisebb hírdeve idejét. Hát, szerintem is. Mindegy. Nyugalom emberek, nyugalom, megérkeztem. Most már kezdhetjük a próbát. Milyen próbál? Jó, megfeleltezünk. Amiért fizetjük titeket, vajon milyen próbát? És ez? Kiket fizetünk? Igen, titeket. Na. Megkaptatok a szöveget? Sajnos. Sajnos megkaptuk. Szia Csilla, van időben. Na. Később villamos lassan tolták. Jó, köszönöm. Olvassátok a szöveget, vagy csak Hát nem mertük. nem mertétek. Hát, amit fel. Ezt az Attilát én ismerem. Sajnos. Sajnálom. Én is sajnálom. Csinálok egy képet? Nem. Nem. Na. Ismerem ezt az Attilát, a színdarabban. Képzeld el, szóval Csilla! Hagyd már abba. te is. Meg se szólaltam. Kristó! Na! Nem jutok szóhoz. Én is. Most lesz csak a belépő. Nem van. Csilla! Könyörgöm! Na! Szóval! Ismerem a darabjait és nagyon Nem rosszak. tudom, Nem tudom az olvasásra gondolni, mivel rendező vagyok és ezt a darabot rendezem éppen, amit adtak nekem. A főnök attól, hogy csináljuk meg. Nem tehetek róla. Na. Ez? Igen, ezt megcsinálni. De most már... Tudod, a papírt így kell rendezni, meg volt és átfag. Kristó! Jó, nem érdekel akkor. Figyeljetek! Megmutatom, ha nem vagytok rám kell, csak akkor megmutatom, milyen ez a darab valójában zenékkel. Mert ha Attila gyerek még zenéket is küldött, azt hiszi, hogy ő nagy író, akkor csinált ilyet is. Mert megmondja, hogy a rendező milyen zenéket tegyen bele, ha majd megtudja, hogy milyen zenéket teszek bele én. Na, Pistikeim, kérlek az első zenét! Pisti! Ez jó volt, nekem ez tetszik. Nekem is. Már. Csend. Szép tiszta légy! Csipelek nem érzik? Következő kérlek! Hey! Nagymamám hallgatott ilyeneket. Nem jó, nem jó! Szívembe szól! Következő! Lenni, vagy nem lenni? Egyetlen kérdés! De ezt nekem valójában nézünk meg! Következőt kérek, amit én! Az enyémet! Következő!
Kérlek, nézzük már meg. Fritzó, Józsi, szöveget, mutatj! Szandi! Éppen itt rendeznék, Szandi! Security! Gyerekkel szoktam begyújtani. Mit csináltad? Nem vigyem már! Hallja? Rasolva! Mutat! De vagy mindnek, könyörgök, hogy toljuk! Na, jó lesz, jó lesz! Na szóval! Veronika! Kérlek, ezt a vasrégítést mutasd már meg! Ott a szöveg. Ez neked való, te látom, hogy katona vagy! Mutasd meg, hogy is! Isten, mi a megköves végig folyik? És szégyentelen banda! Ez jó lesz! Jó, következő! Miért vár? Böcsi néni! Böcsi néni! Jöjjön takarítani! Takarítsa be! Mi az, hogy nem? Nincs kedvem, öreg vagyok már. Mi az, hogy nincs kedve? Nincs kedvem, na. De! Véletlen csinálsz tőle? De! Születlentek ezt a magam a szétdobálni. De! Ne csapálom már, De! De! Böcsi néni! Akkor rendezzük le a férfival. De! Véletlen csinálál? Kéne nekünk egy Sanyi, akinek, mindjárt mondom, Isten komplexuma van. Isten! Ó, vélem! Ezt itt ez a Isten volt, mert mutassam már meg, hogy kell. Az alkoholisták is. Jó, ez vélem, jó ez. Mit csinálsz, nem? Isten vagyok! Én elhittem! Komolyan mondom, én elhittem! Már csak egy Szandi! Legyen az a stylist, az is a szőke. Security! Ezt a Szandit játsz már! Nincs több színészem, sem tennek róla. Tényleg a Szandi! Oh! Security, megígérjétek érted. Észrevettétek, milyen cuki a szekuritis? Ajjaj. És milyen szolgálás? Az állam kivitte, nem osztod el, cigáljon, fáj, engedje már el, nem érti? Szandi, szia, mi már Benne egy kérésem. Kérésem, nem, hogy nem? De, Nem. Jó, de, Nem látom. jó. Még egy kicsit. Egy jó. Az lenne a kérésem, hogy ezt a szöveget, ezt a Szandi, ugye a Szandi vagy, és a Szandit el tudja játszani. Igen, a Szandit ezt a... De ez most miért számít? Te ilyen cukin, ilyen... Hát te úgyis olyan vagy, na. Na, ez most miért számít? Ez most miért számít? Ó, Szandi! Na, te meg te hülyének, kérlek? Nézd, Annácska, már csak olyan, egy csomó Annácska, mi a? Security, most már nem érdekel, te leszel Annácska, már csak te maradtál. De volt több! Security! Ki legyen akkor Annácska, mondjátok már meg, ennyi színész is most. Az a Bözsi néni. Bözsi néni, komolyan? Nézd már rá! Most komolyan. Security, kérlek? Akkor elvállaljam én? Nem. Egyre jobban halad. Bözsi néni! Bözsi néni! Honnan nekiabáljon? Bözsi néni! Úristen! Azt lenne a kérés, amit szeretnél. Kérem. Hát a nagyon szép Biztos. Igen, Krisztus. Bözsi néni! Ez nem elég megfogó kérdés. Térdeljé! Én ennyiért nem felannám el. Én sem. Bözsi néni, nincs már. Nem is fűzet, semmi. Bözsi néni! Ezt elolvastál kérem. Ez a Ha nagyon szépen kérik, persze eljátszom, de ahhoz tegyen valamit. Mindig kiabálválnám, mennyire süket pedig nem vagyunk. Dupla fűzet. Oké, Bözsi néni! Szépen kérem. Nem elég. Nagyon szépen. Térdeljem! Nagyon szépen kérem,
Itt van ez a szöveg, úgy mondja el, mintha egy szőke liba lenne. Hát nem az. Annál mondja azt, hogy bocsika. Ja, bocsánat. Bocsika? Micsoda? Jó lesz. Jó lesz. Jó. Mindegy? Valamit kérdez, gyerekek, jó lesz. Takarítója! Nincs nagyon takarító! Dehogy nem, hát valakinek ott sem. De csak neki! Na szóval, akkor nézzük meg előről, mert látod, hogy egész Mire van? Mire van? Mutassa meg, hogy milyen egy Isten, mutassa meg! Nem. Csak egy. Akkor jó. Jó, hát. Isten vagyok! Mondja, Béla Isten! Köszönöm. Jó, akkor vagy mi? Mutasd meg! Köszönöm! Itt meg mi a megköves megfog? Szégyentelen banda! Jó, köszönöm! Szandikám, mutasd meg! Mutasd meg! Nézzük. Ez a te is kata, így ijedtem. Te is kata? Ó, híva! Security! Jó, security! Beriné! Jó! Lista! Rendben, akkor rendezzük a még Pepi, a Pepi van! Jó, igen? A Bélának csak fogja szépen megtanulni ezt a rengeteg szöveget. Tényleges Bélának elvettem. Kérlek szépen! Béla lassan megtanulja. 2 hét, gyerekek, 2 hét van, de 2 hét! Nyugalom, gyerekek, figyelj, megtanulom, hogy én sem vállalnék a 2 hét alatt. Az lesz szépen, hogy átírjon, mert figyelj! Olyan, figyelj, egy jelenet írod belőle 2 hét alatt simán, ez az Attila gyerek, úgyis a Béla, simán átírjon. Lazán, látjuk meg. Jó lesz ez, gyerekek. 2 hét, akkor úgy összeretjítjük, hogy átírja. Jó lesz ez, jó lesz ez. Jó lesz ez. Biztos jó? Jó. Mi? Tök jó. Jó lesz, de úgy sem kell amúgy se. Aztán Nem, harmadik előtt, mi? miért nem tetszik? Azért nem tetszik, mert a gyerek azt hiszi, hogy ő